Azért szólalok meg, hogy mindenki tudja, hogy a város vezetői, az egyház vezetői és a ferencesek nem tiltották meg a darabot. Nagyon szépen dolgoztunk együtt, az előző előadásban is. Tavaly szeptemberben szólaltam meg egy templomban, hogy készült ez az előadás. Innen üzenjük a magyarságnak, a székelységnek, mindenkinek, hogy jövőre, augusztus 15-én Isten szolgálja Márton Áron címmel új operát fogunk bemutatni. És azóta szinte 1 év telt el, és semmilyen probléma nem volt. Nemrégen kaptunk egy levelet a Érsek úrtól, hogy ő nem tud az előadáson eljönni, mert munkája van, de semmiféle tiltásról nem volt szó. Kovács Gergely, aki felelőse ugye Márton Áronnak, és most ő úgy gondolja, vagy úgy alakult a helyzet, hogy ő mondja meg, hogy Márton Áront hogyan lehet egyáltalán nézni, holott Márton Áron élete ismert. A magyar történelmet egyszer így írják, egyszer úgy írják, vagy elhallgatják. Márton Áron a legfontosabb történelmi kérdésekben, vagy az adott időben megszólalt. Trianon, a II. Világháború, a magyar tragédia, ő volt az az ember abban az időben is, aki megmert szólalni, amikor kellett. Erről szól a mű. Krisztusnak mi volt a bűne, hogy halálnak halálával lakolt? A magyarságnak mi a bűne, hogy 5 krisztusi sebet kapott? Kik voltak júdásai ennek a népnek? Kik voltak hamis tanúi? Kélyesen felszabdalt hazánknak Golgotás megvetői. Ma lement a nap, de holnap újra felkel. A legsötétebb éj után is felkel a nap. Ha nincsenek már csillagok, s azt hazudják, remény sincsen, ha lement a nap, holnap felragyog. Jézus sem volt örökké a kereszten. Eljön a harmadnapunk. Ha magyarságunkhoz hűek, ha Istenhez hűek maradunk. Ha felejtünk, ki ne feledne minket. Helyettünk ki szólna értünk. Ha igazságunkat elejtjük, elejt az idő minket. Lement a nap, de újra felkel. A legsötétebb éj után is felragyog. Ha nincsenek már csillagok, s azt hazudják, remény sincsen, a nap holnap újra felkel, felragyog. A magyar írók ezt a helyzetet ismerik. I. Gyula, Márai, Vasalbert, Csokonai, Ady, meg Csóri Sándor, ugye, és hát ha azt nézzük, hogy Márton Áron szellemiségéhez az illik-e, aki azt mondja, hogy letiltjuk, vagy pedig azt, aki alkot. Márton Áronhoz ez illetlen, ő nem tiltott, hanem mindenkinek azt mondta, hogy szólaljon meg, hogy ne legyen csendben. Én azt üzenem mindenkinek, hogy a föld forog. Amikor Jézus fönt van a kereszten, minden piszkosságot elvégeztek ellene, és mindannyian tudjuk, hogy levétetett a keresztről. Ó, szabadság, lesütik szemüket, kik annyira vártak, ó, szabadság, lesütik szemüket, kik annyira vártak, ó, szabadság, lesütik szemüket, kik annyira vártak.